amikor elbúcsúzunk valakitől, akit szeretünk. Vajon tudjuk-e, hogy ez az utolsó pillanat? Egy ölelés, egy szó, egy mosoly. Lehet, hogy örökre az utolsó marad. Megérezhetjük-e, ha a vég közelít? Vagy csak akkor tudjuk meg, amikor már késő? A pilis sűrű, sötét erdeje nem csak szépségeket rejt, hanem titkokat is. Alig egy hónap alatt 2 ember tűnt el ugyanazon a területen. Vajon a véletlenek láncolata, vagy valaki ott, a fák árnyékában vadászik az emberekre? Ma a Kaszás Nikolett történetbe merülünk bele, amelyben minden jel, minden digitális üzenet, minden lépés furcsa és ijesztő, és amely a pilis titokzatos és veszélyes arcát mutatta meg. Kaszás Nikolett szeptember 7-én indult el túrázni a Pilisbe. Egyedül. A telefonja még jelezte a megszokott útvonalat. Aztán hirtelen minden megszakadt. A helyszínen csak annyit tudtak, hogy Niki nem ért haza, és hogy minden nyom eltűnt. A keresés megkezdődött. Család, barátok, önkéntesek, kutyás egységek jártak végig mindent. Amit csak lehetett. A Pilis egyik legnehezebb terepét. Órák, napok teltek el, miközben mindenki abban bízott, hogy talán csak eltévedt. A rendőrség és a kutató-mentő csapatok azonnal megkezdték a keresést, de a helyzet közben bonyolódott. Az ügyet időközben áthelyezték, és más helyszíneket kezdtek vizsgálni. A Pilisben a keresést egy időre leállították, és napok teltek el, miközben Niki holléte továbbra is ismeretlen maradt. Végül szeptember 28-án vasárnap egy új keresést indítottak a Pilis területén. Szinte azonnal rábukkantak Nikire. Egy bokros, nehezen észrevehető helyen feküdt. Alig 200 méterre az ösvénytől. És most mondhatnám, hogy itt a vége, és itt véget is érhetne a történet. De valójában csak innen kezd a történet egyre ijesztőbbé válni. Kaszás Nikolett egy 27 éves budapesti lakos volt, aki 2025. szeptember 7-én indult túrázni a Visegrádi hegységbe. A túra nem volt szokatlan tőle. Az eltűnéséről szóló első hivatalos hírek 2 nappal később, szeptember 9-én jelentek meg. A rendőrség és az önkéntesek százai azonnal megindították a keresést. A fő fókusz a Spartacus ösvény és a Pilis Szent László környéke volt, ahol az utolsó telefonos bejelentkezést azonosították. Összesen több mint 180 kilométernyi turistautat vizsgáltak át. A nyomozás első komoly anomáliája a fiatal nő utolsó kommunikációjához kapcsolódott. A rendelkezésre álló információk szerint Niki a túra után késő esti órákban közösségi profilján keresztül kommunikált a párjával, és azt írta, hogy a kirándulás jól sikerült. De miért nem a mobiltelefonját használta, amikor az még másnap reggel is aktív volt? A legfőbb furcsaság később kiderült, hogy ezt az üzenetet nem a nő telefonjáról, hanem egy asztali gépről küldte. Ez a digitális anomália erősen felvetette a szándékosságot, a tervezést, vagy akár a külső beavatkozás lehetőségét. Egy nyugdíjas nyomozó is felvetette, hogy nem lehet kizárni, hogy valaki más küldte az üzenetet félrevezetés céljából. A keresés 3 hétig tartott. Ez a hosszas időt a kiterjedt emberi erőforrás bevetése és a bemérési adatok fényében komoly furcsaságként értékelték. A holttestet végül szeptember 28-án egy kutyás kereső csapat találta meg a Visegrádi hegységben. A megtalálás helyszíne önmagában is rejtély volt. Kaszás Nikolett testét 200 méterre fedezték fel egy jelzett úttól. A terület sűrű, bokros, ajnövényzetes volt. Ez arra utalt, hogy a halál nem a turista útvonalon, és nem is egy könnyen lokalizálható baleset következtében érte. Még drámaibb. A
A korábbi gyalogos kutatás során a csapatok mindössze 80 méterre jártak a holttesttől, terepjáróval pedig többször 110 méterre haladtak el mellette. Miután a holttestet megtalálták, a rendőrség nagyon gyorsan, hivatalosan kizárta az idegenkezűséget és a bűncselekményt. A nyomozást közigazgatási eljárásban folytatták a halál okának tisztázására. Egy kiszivárgott hír alapján, amely nincs megerősítve, egy olyan tárgyat találtak a holttest mellett, amely elárulhatja, hogy miben halhatott meg. A kérdés az, ha a cél az öngyilkosság volt, miért választott valaki egy fizikailag megterhelő és időigényes módszert, amelynek része a tömegközlekedéssel való utazás és a hosszú, célzott túrázás egy messze fekvő pontig. Az öngyilkossági szándékkal élők általában a leggyorsabb és legközvetlenebb és legkevésbé fájdalmasabb módot választják. Gyakran otthon vagy könnyen megközelíthető, de elszigetelt helyen. A Pilisbe történő hosszú utazás, majd a túrázás ellentmond a hirtelen és végleges elhatározásnak. Miért kommunikált egy túrázóval? És miért adott nyugodt, pozitív visszajelzést a találkozás során? A szakirodalom szerint, ha valaki öngyilkosságot tervez, az egyén a cselekmény előtt gyakran elkerüli az interakciókat, vagy búcsúzkodnak, de ritkán szimulálnak normális, gondtalan viselkedést. A találkozó ténye, és az, hogy a lány rendben volt, nem támogatja a hirtelen mély válságban lévő állapotot. Miért küldött jó éjszakát üzenetet a párjának, ha tudta, hogy már nem fog találkozni vele? Ráadásul egy asztali gépről. Az üzenet tartalma nyugalmat sugároz, ami szándékos megtévesztésre utal a pár felé. Ez a legélesebb anomália. A jelenség azt vetíti fel, hogy Kaszás Nikolett vagy egy másik személy a telefonját hátrahagyva, egy másik helyszínen egy asztali gépről küldte az üzenetet. Ha valaki öngyilkos akar lenni, miért venne igénybe ilyen komplikált digitális manővert a tájékoztatásra? Ez sokkal inkább illik a nyomok eltüntetésére, vagy a hatóságok félrevezetésére. Mindez tipikus mintázat bűncselekmények esetén. Ha a nő a Pilisben akart meghalni, miért volt a telefonja még reggel is bekapcsolva, és bemérhető? Majd miután kikapcsolt, miért gyalogolt át egy különösen rejtett területre? Ha valaki el akar tűnni, általában azonnal kikapcsolja a telefont. A reggeli aktivitás azt mutatja, hogy vagy tovább mozgott, vagy valaki más birtokolta a telefont, vagy más esemény hirtelen rosszul történt, amely megakadályozta az azonnali cselekvést. A holttestet 200 méterre a jelzett úttól egy sűrű bokros ajnövényzetben találták meg, ami nem a véletlenszerű elhalálozást, hanem a szándékos elrejtést, vagy a halál előtti dezorientált bolyongás helyszíne volt. Egy logikus öngyilkossági forgatókönyv nem magyarázza ezt a komplex mozgásláncot és a digitális megtévesztést. A fagyáló üveg megtalálása Kaszás Nikolett holtteste mellett egy olyan kritikus, bár hivatalosan meg nem erősített információ, amely nagyon erősen alátámasztja a mérgezés forgatókönyvét. Ez magyarázatot adhat a korábban elemzett, irracionálisnak tűnő viselkedési és digitális anomáliákra, anélkül, hogy feltétlenül öngyilkosságot kellene feltételeznünk. A fagyáló hatóanyaga az etilenglikol, amely kis dózisban is halálos lehet. És a méreg hatásmechanizmusa tökéletesen illeszkedik a Kaszás Nikolett ügy körülményeihez. De miért pont a fagyáló? Az etilenglikol hatása ideális eszköz lehet egy olyan gyilkossághoz, amelyet balesetnek vagy öngyilkosságnak akarnak álcázni. Az íze enyhén édes, könnyen keverhető italokban, különösen ízesített üdítőkben.
gyümölcslevekbe vagy akár alkoholba, anélkül, hogy az áldozat gyanút fogna. Késleltetett és progresszív hatás. A fagyálómérgezés nem azonnal öl, hanem több fázisban hat, ami tökéletesen magyarázza Kaszás Nikolett viselkedését. Első fázis a részegség. Enyhe tünetek, mint a részegséghez hasonló eufórikus állapot és a koordinációs zavar. Ez megmagyarázhatja, miért tűnhet a lánynak a túrázás jól sikerültnek, illetve a találkozás a túrázóval, akinek a lány még rendben lévőnek tűnt. Második fázis. Szív- és tüdő problémák. Súlyosbodó tünetek, mint a légzési nehézség és a szív problémák. A harmadik fázis a veseelégtelenség. Súlyos anyagcserezavarok, dezorientáció, majd kóma és halál. A méreg a végső fázisában jelentkező súlyos központi idegrendszeri zavar tökéletesen magyarázza, miért tért le az útról a sötét bokros területre, és miért volt képtelen már racionálisan kommunikálni vagy segítséget hívni. Ha a mérgezés tényét a fagyálóüveg alá támasztja, felmerül a kérdés, ki és mikor adta be a mérget. Ez a forgatókönyv a korábban elemzett digitális félrevezetéssel együtt a legkoherensebb. A mérget a túra előtti éjszakán, vagy annak reggelén adták be a lánynak. A méreg bekeverése egy reggeli italba, vagy az előre csomagolt túracsomagba. A késleltetett hatás miatt a tünetek csak órákkal később, a túra második felében jelentkeztek. A jó éjszakát üzenet a tettes, aki hozzáfér a lakáshoz, az asztali gépről elküldi a félrevezető üzenetet, hogy időt nyerjen magának és a halált balesetnek vagy öngyilkosságnak állítsa be. Ha a rendőrség öngyilkosságot állapít meg, ami ellentétes a család álláspontjával, akkor Kaszás Nikolett szándékosan vitte magával a fagyállót. Megitta egy elhagyatott helyen, és a dezorientáció miatt letért az útról, majd meghalt. De ez a forgatókönyv nem magyarázza az asztali gépről küldött üzenetet és a késleltetett telefonkikapcsolást. A fagyáló üveg, ha azt valóban megtalálták, a halál okának tisztázása mellett legalább 2 fontos okból követelt volna bűnügyi nyomozást. A tárgy eredete. A hatóságnak közigazgatási eljárás helyett bűnügyben kellett volna vizsgálnia, hogy kihez köthető a fagyáló üveg. DNS, új lenyomat, vagy esetleg a vásárlás helye. A toxikológiai vizsgálat döntő szerepe. Az etilenglikol mérgezés tünetei könnyen összekeverhetőek a súlyos túrabaleset okozta rosszulléttel. Csak a boncolási és a toxikológiai vizsgálat eredménye tudta volna meggyőzően alátámasztani, hogy a halálát az etilenglikol okozta. Ha a rendőrség kizárta a bűncselekményt, anélkül, hogy nyilvánosságra hozta volna a toxikológiai eredményt, az tovább erősíti a gyanút, hogy túl gyors lezárás történt. Ha a fagyáló üveg megtalálása igaz, az a Kaszás Nikolett ügy egy olyan kulcsfontosságú, hiányzó láncszeme, amely szinte minden anomáliát logikussá tenne. Feltéve, hogy a halál nem öngyilkosság, hanem egy előre eltervezett, méreggel elkövetett gyilkosság. A közvélemény alig emésztette meg a Kaszás Nikolett tragédiát, és a rendőrség hivatalos bűncselekményként kizáró lezárását. Amikor alig 4 héttel később a Pilis ismét címlapokra került. Miklovics András. Egy 55 éves matematika-tanár október 3-án tűnt el. Az utolsó ismert nyom ismét a Pilis hegység térségébe vezetett. A földrajzi közelség és a közeli időpont azonnal beindította a médiahisztériát. Bár a hatóságok tagadták az összefüggést, a közbeszédben már megszületett a pilisi rém, vagy a pilisi gyilkos. A 2 eltűnés 1 hónap alatt ugyanazon a területen. Az ügy gyors lezárása, a második eset fényében. Ezen a ponton válik igazán kritikussá a Kaszás Nikolett ügy gyors lezárása. Ha a rendőrség annyira biztos volt abban, hogy a 27 éves lány halála öngyilkosság vagy baleset volt,
ami kizárja a külső tettest, akkor miért nem sikerült megnyugtatniuk a közvéleményt a második eltűnés kapcsán? A második eset Miklóvics András eltűnése. Hiába mutatott teljesen más viselkedési mintázatot. Ott a szándékos eltitkolás és az úti cél titkolása volt a fő anomália, nem a digitális félrevezetés. A kritika az volt, ha a kaszás ügyben a jelek irracionálisak és a lehetséges mérgezésre utalnak, akkor a rendőrség kockáztatja a közbiztonságot, amikor eltussolja a lehetséges gyilkosságot, vagy nem fókuszál rá maximálisan. A második eltűnés bebizonyította, hogy a Pilisben valami van. Legyen az egy közös nagy kockázatú földrajzi tényező, vagy egy bűncselekményes sorozat. Összegezve a Kaszás Nikolett ügyet a hivatalos lezárás követően, irracionális láncot követelt tőlünk. A lány békében rendben túrázott. Hazautazás helyett asztali számítógépről írt egy félrevezető üzenetet. Ezután kiválasztott egy messzi rejtett helyet az erdőben, és megitta a fagyállót, és meghalt. Egy ilyen logikai bukfencekkel teli láncolatot hirdetni öngyilkosságként, miközben alig 4 hét múlva ismét eltűnik valaki a közvetlen közelben. Sokak szerint elhanyagolható magyarázat. A rejtély a mai napig fennáll. A fagyálló üveg volt a bizonyíték a mérgezéses gyilkosságra, amit a rendőrség túl gyorsan zárt le. Vagy a Kaszás Nikolett tragédiája csupán egy szörnyű egybeesés volt, amelynek a második eltűnés adott félelmetes kontextust. Felvetődik a legijesztőbb kérdés, amit az egész ország feltett magának. Mi van, ha Pilisben nem az történt, amit hiszünk? Mi van, ha valaki vadászik ott az emberekre? Lehet-e véletlen a 2 eltűnés? 2 teljesen különböző ember, Kaszás Nikolett és Miklóvics András alig 1 hónap különbséggel tűntek el ugyanazon a földrajzi területen. Az emberi elme ezt a szituációt azonnal sorozatgyilkosság kategóriájába sorolja. Egy biztos, a dolgok sokszor nem olyan egyszerűek, amilyen egyszerűnek elsőre tűnnek. A nyomozati anyagok szerint nincs adat arra vonatkozóan, hogy a 2 eltűnt személy ismerte volna egymást. Ez elvileg gyengíti a közös tettes elméletét. Azonban pont ez a pont, ami a legmélyebb kételyt veti fel a Kaszás Nikolett ügy lezárásával kapcsolatban. Ha feltételezzük, hogy valaki a Pilisben emberekre vadászik, Kaszás Nikolett esete az, amely a legtöbb külső beavatkozásra utaló nyomot mutatja. A mérgezés lehetősége, a digitális manipuláció. Lehet, hogy Miklóvics András valóban balesetet szenvedett a karsztos sziklákon. Lehet, hogy Nikolett halála saját környezetéből eredő tragédia volt, amelynek a Pilis csak díszletéül szolgált. De ha elfogadjuk, hogy 2 eltűnés ilyen rövid időn belül pusztán a véletleneknek köszönhető, azzal talán túl könnyen zárjuk le a történetet. Az igazság az, hogy a dolgok sokszor nem olyan egyszerűek, mint amilyen egyszerűnek tűnnek. A Pilis sötét erdeje a mai napig rejtegeti a válaszokat, és a 2 eltűnt ember sorsa valószínűleg örökre a magyar bűnügyi történelem legmisztikusabb fejezetei között marad.